Szép jó napot kívánunk minden kedves nézőnknek. Meglepetés, a Terész körúti robbantó ül mellettem, mindenki, megfigyeli, akkor láthatja, hogy a filmfelvételen látható személy, megtaláltuk a Terész körúti robbantót, megvan az egyik sapkája is. Már csak a mozgást kell. Hát azt a mozgást, azt elég nehéz, azt nagyon sokat még kell egy kicsit vagy több árnyékolás, és akkor megvan. Bizony. És egy másik krimiről is beszélünk, az pedig a magyar Ferihegyi repülőtéren, nemzetközi repülőtéren illetve a podgyászlopások, rengeteg podgyászlopás, a reptereke, hogy és mint van ez. Hát ugye, most ebből rengeteg botrány van. Sokak már megtanulták, hogy még értékes parfümöt sem tehetnek a bőröndbe, mert rendszeresen kitapasztalták, hogy ellopják, de nem csak itt lopnak, csak ugye hát a magyarok a magyar lopásokról szoktak leginkább értesülni, nyilván a más országokban, meg a saját országokról, illetve volt, aki egyébként médiában is beszámolt róla, hogy vele előfordult olyan, hogy idegen ékszereket talált a bőröngyében, ugyanis nyilván, és meghúzta a következtetés, hogy gyorsan el kellett tenni, mert ugye lehet éppen rajta kapták, amikor kutakodott a csomagokba, vagy azért, mert már valahonnan ellopta és zsebre tette, és aztán valamiért ugye valami ellenőrzés gyanú, vagy konkrét ellenőrzés miatt akkor gyorsan be kellett dobnia valakibe. Csak ugye ezzel akkor van gond például, mert képzeljük el, mennyien ülnek ártatlanul börtönben a világ legkülönbözőbb országaiban, és hányan kerültek kivégzésre, például kábítószercsempészetért, mert megtalálták a bőröngyükben a kábítószert, holott azt is rengeteg megszámlálhatatlan millió és millió alkalommal, bizony millió és millió alkalommal azért tették oda, hogy éppen akkor megszabaduljanak tőle, mert beparázott éppen az, aki kábítószer csempészete vagy kábítószer kereskedelemmel foglalkozott, valamint amikor különböző országok között van egy bűnszervezeti hálózat, illetve kiterjedt világméretű hálózatok, és civilek bőröngyeiben csempészik a kábítószert. Jut eszembe, én egyébként dolgoztam kábítószer vonalon, sok mindent erről ugye nem szabad elmondani, bűnüldözési vonalon dolgoztam, a magyar állammal, a rendőrséggel, titkos szolgálattal kapcsolatban is. Bizony rengetegen. Vajon hány embert ítéltek el Tájföldtől Kolumbiáig bezárólag, Magyarországig bezárólag azért, hogy kábítószer csempészet, és pedig nem is az övé volt a kábítószer, azt se tudta, hogy került bele a bőröndbe. Beletették a reptéri dolgozók, mert a bőröndök útvonalát rejtélyes okokból kifolyólag például CIA és más titkosszolgálatok fekete projektjeinek zavartalan folytatása érdekében a csomagoknak az útvonalát nem kamerázzák be. Azért, hogy bármit lehessen a kamerákon kívül tenni és elkövetni. Na és láthatjuk, hogy ezt a reptéri csomagfosztogatók nagyon jól tudják, hogy az a környék kameramentes, vagy legalábbis egy része annak, elég nagy része ahhoz, hogy zavartalanul fosztogathassák a csomagokat. Épp írták, hogy a legfrissebb áldozata ennek a csomagfosztogatásnak Babos Tíme a teniszező. Igen, tehát attól, hogyha valaki komoly eredményeket ért el, tehát teszem azt, ugye látjuk egy sportoló jelen esetben, mégpedig egy nagyon komoly és jó teniszező a hölgyemény, hát őt sem kimélik. Na gondolkodjunk csak el egy kicsit ezeken a megtalált kábítószer pakkokon. Ismerik nagyon jól azt, ez a csomag rajta van a fülén, hogy hova fog utazni. Na akkor nézzük csak, beépítik a csomag pakolászó embereket a mafiába, a kábítószer mafiába, és akkor na nézzük csak itt ebbe bökünk rajta egy kis nyílást, megrakjuk droggal, és utána a célállomáson pedig átpakoljuk a másikba, ami már rejtélyes körülmények között nem a vámnál kerül át. Na de mi van, hogyha megzavarják őket? Benne marad a kábítószer a csomagba. És bizony távol-keleti, közel-keleti országokban ezekért még mindig kivégzés jár. Azért itt állítólagosan hűdefejlett nyugaton itt is osztogatják a 10 éveket érte. Igen, és ugye itt is az a lényeg, hogy ugye nem tartják be a törvényeket, itt Magyarországon se.
hogy ugye minden kétséget kizáróan meg kell állapítani a személy bűnösségét az elítéléséhez. Minden kétséget kizáróan, hát hogy szokták itt a Magyarországon elítélni azokat is, akiket emberöléssel vádolnak? Ugye a Balla Irma fiától kezdve a Kaiser Edéig, hát úgy, hogy aztán kiderül, hogy ott se volt, amikor ember megállapított a bíró minden kétséget kizáróan, minden, hát abszolút, nyilván, hát egyértelmű, abszolút biztos, minden kétséget kizáróan, azaz adekvát, abszolút biztos, hogy ő volt, ugye? Olyan, mint amikor a 2006-ban elítéltek kapcsán, utóbb a 147 bírói ítéletből 143-at kukába kellett dobni, mert muszáj volt kimondani, hogy a bírók nemhogy ártatlanul ítélték szabadságvesztésre az embereket, a bírói ítéletek 98%-a szándékos köztörvényes büntet volt, hanem kifejezetten az áldozatokat ítélték el azért, mert a rendőrök voltak az elkövetők, ezért az áldozataikat ítélték el, ezért. Tehát az, hogy mennyire megbízhatóak Magyarországon a bírói ítéletek, ez önmagában tökéletesen megmutatja, és akkor közben ugye beszélünk itt az ártatlanul elítéltek tengeréről, és a kivégzettek tengeréről és óceánjáról, akiknek semmi köze nem volt azokhoz a fegyvercsempészeti és kábítószercsempészeti ügyekhez, vagy kereskedelmi ügyekhez, amikért hosszas évekre, több 10 évre, életfogytiglanra, illetve halálbüntetésre ítélték őket. És ugye ne feledjük azt is, hogy ez, amit folytatnak a bírói gyakorlatban, ez az áldozat hibáztató magatartás, mint bevett gyakorlat, ugye ez azért a népírtásnak az egyik alfaja. Mert folyamatosan, ugye itt mifelénk látjuk folyamatosan, hogy mindig az áldozatokat hibáztatják, ők tehetnek arról, hogy bűncselekményeket követtek el velük szemben, hogy kifosztották őket, hogy elvettek mindenüket. Mert annak idején ugye 1871-ben még olyan törvények voltak érvényben, hogy a bíró teljes vagyonával és személyével felelt az általa hozott ítéletekért. Ugye ezeket a törvényeket az 50-es évek elején eltörölték, hogy a koncepciós pereket lazán végre lehessen hajtani, mert egyébként nem találtak volna bírót rá, aki felelősen döntést hozott volna az ügyekben. És akkor megjelentek az ilyen selejtes bírók, mint a Hászné dr. Recskó Viktória, aki azzal akarja lezárni a vitát, hogy én vagyok a bíró, én döntöm el, ez kus van. Én vagyok a bíró, az lesz, amit én mondok, hogy nem kell elszámolni, ugye. Szándékosan olyan törvényeket hoztak. Egy bírónak nem kell elszámolnia a tetteivel, egy bíró, bármikor hétköznapi emberekről van szó különben. Csak elvégezte a jogi egyetemet. Hétköznapi emberek, hétköznapi. És hogyha már a jogi egyetemet szóba hoztad, itt olyan döntéseket hoznak, amiért a jogi egyetemen akkora karót adott volna a professzor nekik, hogy még a naplóból is kilóg. Hát a Pesti Központi Kerületi Bíróság bírója, megmondtam, hogy soha többet nem fogok erről leszállni, ez példátlan, és az, hogy még mindig ott lehet a bíróságon, értjük? Én ajánlom a filmet, amit olvashatnak a kedves nézők. Példátlan botrány, és következmények. És még mindig bíró. A leghulladékabb, legszarabb, legselejtebb senkik, gerinctelen, bűnöző, szándékosan, sorozatosan, folytatólagosan elkövető bűnözők teljesen nyugodtan ülhetnek ott bírói pulpituson. És közpénzben mi tartjuk el őket? Ezeket a heréket, és akkor üzenem a Pesti Központi Kerületi Bíróság vezetőjének megint, ezeket a heréket mi fizetjük? Ezt mi fizetjük, nem a PKKB elnöke fizeti, nem a bírók adnak nekik, ezek a mi pénzünkből heréskednek, parazitáskodnak, vérszívóskodnak, ingyen élősködnek, kártevősködnek ott. Akármelyik legszarabb embereket kellene behívni az utcáról, hogy valaki úgy ítélkezzen, mint Hászné dr. Recskó Viktória. Tipikusan, mint a 2006-os vérbírók sor. Mi az? És az is PKKB. 147 ítéletből 143-at kukába. A bírói ítéletek 98%-a szándékos köztörvényes büntet. És akkor megnézhetjük a vádemelési eredményességeket, ami Magyarországon 90% fölötti példátlan, ugye sokszor azt szokták mondani, de nem láttam a teljes statisztikát, de mindig ezt mondják, hogy a legmagasabb a világon. Ha itt valaki ellen vádat emelnek, el is fogják ítélni, mert
Mert a bíró, az nem számít, nem érdekli az, hogy minden kétséget kizáróan bizonyítani. Ha vádottam, mert azt mondta a rendőrség bűnös ügyészség, akkor te bűnös vagy, te rohadék, mert nekem nem kell elszámolnom semmivel, és rossz indulatú vagyok, antiszociális szociopata. Nem vagyok, nem tekintek én emberre, leszarok én mindenkit. És amikor kint vannak a filmfelvételek, amik mindent bizonyítanak, de ugye velem is megesett ilyen, kilakoltatásról tudósítósnál ez az elmebeteg patkánynak a here általunk eltartott rendőrsége ugye rendszeresen elhurcolt, és akkor miért tudósítok, és úgy keresztül megy ilyen Szaralak Ott István Bolt Péteri vezetőügyészeken keresztül, mi Ott István, a rendőrbűnözés hírhedt védelmezője, egy kibaszott 2006-os sortüzés, úgy keresztül megy rajta a bírósági elítéltetésig, mint a húzat. Mert ebben a rendszerben mindannyian bűnözők vagytok, Hászné dr. Recskó Viktória. A francért nem lehet engem beperelni. Illetve láttunk egyéb csodákat is, hogy a polgári... Hogy egyéb csodákkal is egyéb csodák is vannak. Polgári ügyekben egyes bírók az OTP házirendjét törvény erőre emelik. Ilyet is láttunk már. Ugye? Neki is a professzor egy akkora karót vart volna be a vizsgán, hogy hazáig nem áll meg. Hát, hogy egyes bírósági elnökök kitalálnak törvényeket. És akkor azt mondja, mostantól, tegnap óta ez a törvény, ezt valaki megszegte, hívjuk a rendőrségre, a Póka László kapcsán volt ilyen. Igen, és akkor a következő, a szegény sevizás károsultakat, ugye szintén az áldozathibáztatás esetéről is beszélünk, és hogyha véletlenül az ügyük első fokon átmegy, akkor elkaszálják másodfokon. Ha esetleg még ott is átmegy, ott is nyernének, na akkor meg jön a Velman a kúrián, aztán lesöpri az egészet, hogy már pedig itt csak a bank nyerhet. Igen, amikor közölték, hogy amennyiben kiderül, hogy a szerződés érvénytelen, akkor azt érvényessé kell nyilvánítani, ugye valahogy tömören, konkrétan igen, valami ilyes, szó szerint, nagyjából szó szerint ilyesmi. Igen, tehát amikor jogegységi döntésekkel törvénykezik a bírói testület. Felülírják a törvényeket pontosan. Holott ez nem az ő hatáskörük, nekik alkalmazniuk kéne a törvényeket. Igen, és ahogy a független, a bírók azok függetlenek, alkotmány, meg alaptörvény, a bírók függetlensége, függetlenek a törvénytől, mindentől függetlenek, kitől nem függetlenek? Hát a politikai vezetéstől, de függetlenek, mert le van írva, nem tartják be a törvényeket. És akkor független bírók, megmondom, hogy kell függetlenül dönteni. Hogyha minden magyar idők törvényesített, vagy legalábbis az újkori magyar történelem a feudalizmus óta nem látott legnagyobb kifosztásáról van szó, akkor a lakosság ellen kell hozni döntést. Aláírás, Velman, György. Tehát ilyen szinten. Ilyen 2006-os sortüzes csontörő disznóféreg, terrorista, népírtó patkány szinten. És előidézték minden magyar idők legnagyobb külföldre menekülő, ezek a hulladék. A Hászné dr. elmondom a PKKB elnökének, a Hászné dr. Recskó Viktóriád óta rendszeresen keresnek, hogy a bírókat ki kell végezni és fel kell akasztani. Ez a te Hászné dr. Recskó Viktóriád. Konkrétan! És a legutolsó szaralakokhoz is úgy ragaszkod, mintha az életed függne tőle. De hát mit is várunk egy olyan bírótól? Egy bűnözőtől mit is várunk? Egy bűnöző bíróságtól mit is várunk, amelyet a Handó Tüncike vezet, akinek a legfontosabb az, hogy milyen bugyit hordanak éppen a bírók, mert ilyen 8 milliós kutatásokat rendelget meg, amiben még az öltözetüket is előírják, de még azt is, hogy milyen bugyit meg zoknit hordjanak, és hányszor egy héten. Csak éppen erkölcsi meg törvényességi kitételek nincsenek. Ellenben nagyon jól tudjuk, hogy Handó Tüncike minden politikai, azaz fideszes megrendelésre tesz. A bírók meg ott nyalnak neki, mert az előmenetelük attól függ, hogy nyalják ki maguknak a helyüket. Ezért vannak az ominózus Recskó Viktóriák is. Sokba fog kerülni. Azt megígérjük. Gyilkosok! Rohadt geci! Megdug lesz! Rohadt gyilkos geci! Megdug lesz! Összes geci megdögli!
El kell zavarni! Haragó, csaló, hazug kormány! Vége van! Már hívtam, és Itt tovább! Itt a párnál! Vége! Tenni kell! Hallgott, kaptát, kapát, és menni! Meg kell tolni a parlament! Tudják miért fél a Fidesz kormány? Kilabolta az országot! Előbb volt 3 milliárd magány, úgy vagyok, itt még többet!